következő együttes már több éve emeli népzenei találkozónk színvonalát. Az Inárcsi Népdalkör és Citara együttes jelenlegi felállásában 1994-ben alakult. A kóta minősítési rendszerébe szinte csak aranyminősítést értek el, többszörös aranypáva díjasok. Idén a mezőtúri aranypáva gálán nagy díjjal jutalmazták őket. Mivel a falu a tatárjárás idején kihalt, és csak a 19. század végén települt be újra, népzenei hagyományai nincsenek. Az együttes ezért a magyar lakta területek népzenei anyagából, valamint, mivel férfiakról van szó, az első világháborús katonadalokból állítja össze műsorát. Az együttes működtetésére jött létre az Inárcsi Citerás Közhasznú Egyesület, melynek keretében működik a tagjai által megalapított Tremoló citerezenekar, valamint nagyné Fábián Katalin énekes. Az együttes művészeti vezetője megalakulása óta Prigyeni Pál. Katonadalokat és pásztordalokat hallhatunk műsorukban. Felkészül a Gyáli Városi Népdalkör. Megjöttek a vizitáló disztúrak, egyik írja gyönget este vállását, másik nézi babám elbúcsúzását. Mondott az a főorvos kivizitált, hogy én bennem semmi hibát nem talál, megtalálta bennem azt az egy hibát, hogy a szívem a babámért nagyon fáj. Mikor engem a főorvos vizitált, édesanyám ablak alatt sírdogált, el egy haza, édesanyám, ne siass, van még otthon, két is árva nevel. Fecske madár szállott a hatóra, Isten véled babám utoljára. Nem fogok a kapót előtt járni, tudom, hogy a gyönke szívem fáj. Mikor apa kétszer level, fogoly madár nem
van mind a kettő sárga. Téltig lejár a fekete sárga. Szenvedj, lovam, szenvedj a hazáért. Én is szenvedek egy barna. Ennek a kislánynak dombon van a háza. Csodál jegenye van, csodál jegenye van, nőtt az udvarába. Sűrű a levele, földel lehajlik az ága. Ennek a kislánynak 37-es baka jár az udvarába. Ennek a kislánynak, ennek a kislánynak hosszú a kötője. Mondtam az anyjának, vágjon le belőle. Azt mondta az anyja, nem vág le belőle. Mert mint a lányának, mert mint a lányának tüdér szeretője. Ennek a kislánynak, ennek a kislánynak rózsaszín szoknyája. Mondtam az anyjának, vajon fodrot rája. Azt mondta az anyja, nem kar, nem kar fodrot rája. Aki nem szereti, ne járjon utána. Jó dolga van a bakának, nincsen semmire se gondja. Körmester úr a parancsot minden nap kiadja. Lénuszot is kap a baka, harcos a tegnapra. Nem elég a papájának képes levelező hatra. Mikor megyek hazafelé magam szülőfalujába, rövid szárú kis bakancsom elmerül a sárga. Rövid szárú kis bakancsom elmerül a sárga. Kicsi nácsi híres lányom, hazajöttem szabadságra. Rövid szárú kis bakancsom elmerül a sárga. Kicsi nácsi híres lányom, hazajöttem szabadságra. Juhász vagyok, míg a nőzöm nyájamat, leterítem göndölszőrű subámat. Bundám szőrít, a hideg szél ringatja, a babámat más legény csalogatja. Az én nyájam becsapott a cserénybe, a babámat most viszik esküvőre. Isten hozzád, szép fejem nyáj, elmegyök.
halok vagy a babám élek. Ha felülök a csacsinra nagy búsa, üle könnyé várok a nagy bunkóba. Távol tőle, szép fejem nyáj elmegyek. Hagyj meg, halok vagy a babám élet. Túl a tisztán juhász legény vagyok. 33 birkára vigyázok én. Gyere, babám, tévít meg az elején. Ne legyen le a bodorka levej. Juhász legény a határon kurulja. Szőke kislán sétál a nyája után. Szőke kislány, fordítsd meg a nyájamat, megszolgálom érte fáradtságot. Ma két hete-e vagy három, mióta számadom, várom. Amoda lejönni látom, fekete szürke szamárom. Szürke szamár szomorkodik, a gazdája jó bort iszik. Ne szomorkodj, szürke szamár, majd elmegyünk anyáid után. Üres hordó, nincs bor benne, ergye bojtár, hozzál bele. Jó bort hozzál, ne vizesed, hogy potyára ne fizessek. Üres bogrács, nincs hús benne, ergye bojtár, hozzál bele. Ürült fogjál, harangosat, azt a fekete gyapjusat. Nem bánom, hogy juhásznak születtem, csak azért, hogy számadó lehettem. Hadd bojtárnak vagyok fejedelme, úgy tisztelnek számadó kegyelme. Megfőzöm bográcsos ebédem, körülülni, mint a hadselédem. Úgy jól lakunk fordított kázával, mint a város csirke paprikása. Mikor látom pörgeteg elejét, kinyílöm a csirkegen tetejét. Sőtse veszem a felőt alóla, még a jég is visszakartok róla. Eső fúj a szél, hull a fáról a levél. Káromkodik a bojtár, ruhalja, hogy a nyája széjjel jár. Ne káromkodj, bojtárom, kereld meg a határon. El ne vesszen csak egyit, ruhalja számos a legkisebb. El ne vesszen csak egyit, ruhalja számos a legkisebb.
A gyálvárosi népdalkör idén 26 éves. Több mint negyed évszázad alatt részt vettek különböző megmérettetéseken, ahol szép díjakkal jutalmazták őket. Hanghordozókat adtak ki, egy lemez és egy videó kiadása most is folyamatban van, illetve részt vettek televíziós és rádiós felvételeken. 2008-ban és 2010-ben a Kóta országos minősítésén a csoport aranyfokozatot kapott. A népdalkör külön érdekessége, hogy Heffler Gábor katolikus plébános, a dalkör tagja, aki jelenlétével megtisztelt minket. Hagyományosan megrendezik a népdalkörök találkozóját, idén már 6. alkalommal. Örömmel lépnek fel rendezvényeken, és lehetőségeikhez mérten minden meghívásnak eleget tesznek. Céljuk a hagyományok ápolása és megismertetése a jövő nemzedékével. Vezetőjük Dancs Erika. Mai műsorukba bordalokat és gyárligeti aratócsokrot hallhatunk. Felkészül a kartali nyugdíjas csoport. Hozbort kocsmárosné, megadom az ádát. Hozbort kocsmárosné, megadom az ádát. Ha én meg nem adom, mi hajla, megadja a galambom valaha. Ha én meg nem adom, mi hajla, megadja a galambom valaha. Megadja, megadja, meg is fizet érte. Megadja, megadja, meg is fizet érte. Szép piros hajnalban, ihajla, csókot is áll érte valaha. Szép piros hajnalban, ihajla, csókot is áll érte valaha. Lányoknak az ágya, rozmaringa lába. Lányoknak az ágya, rozmaringa lába. Már csak tört a bolnai hajla, hogy mennyi borogna hajnalba. Már csak tört a bolnai hajla, hogy mennyi borogna hajnalba.
tiszta búza. Kihajlott az ország útra, még a fejét is elhányta, párosdal a minden várta. Ha én azt a befoghatnám, tiszta búzával tartanám, tiszta búzával tartanám, gyöngyharmattal itatgatnám. Erdő-erdő gyerekedek vagy, kis angyalom, de messze vagy. Ha az erdőt kivághatnám, kis angyalom, megláthatnám. Ha az erdőt kivághatnám, kis angyalom, megláthatnám. Búza közé szállt a dalos, a csírta. Ha már a Kartali Könyves Kálmán Nyugdíjas Egyesület 2003-ban alakult. Az énekelni, táncolni szerető tagokból 2004-ben hagyományőrző csoport létesült, tehát már 7 éve tevékenyen, lelkesen dolgoznak a népi értékek megőrzésén. Összejöveteleiken, helyi ünnepségeken és más testvérszervezetek rendezvényei mutatják be a régi kartali dalokat. A szakmai zsűri előtt is megmérettették már magukat, 2009-ben a Kóta országos minősítő területi döntőjén kiváló fokozatot kaptak, majd ezüst fokozatot értek el. A jövőre nézve szeretnének ezen az úton továbbfejlődni és részt venni népzenei minősítéseken. A csoport vezetője Herceg Jánosné. Most egy galgamenti dalcsokorral és tánccal mutatkoznak be. Felkészül a Padányi népdalkör. Yeah!
ha legény a fenevet volna meg. Bár soha se ismertelek volna meg. Átkozott volt az az óra, az a ház, amelyikben megismertük mi egymást. Rétes tette, megégette a számot. Más öleli az én kedves babámot. Más öleli, másnak ül az ölébe. Más kacsingat világos kék szemébe. Nagy kartalon kidobolta a bíró. Rózsafával tüzel a szolgabíró. Én is fogok rózsafával tüzelni, ki elhagyott fog még engem szeretni. A kartali bíró szőlőjében megérett a lopogós cseresznye, olyan piros, mint a lecseppent vér. Meghalok a régi szeretőmért, olyan legény akar hozzám járni. Ki az ajtót nem tudja bezárni, megtanulja, lesz még rá ideje, három évig leszek szerető. Három évig leszek szeretője, azután meg a kedves felesége. Szlovákiából érkezett a Padányi Népdalkör, akik minden évben szeretettel fogadják meghívásunkat. Kölcsönös, jó baráti kapcsolatot ápolnak a kartali asszonyokkal. 1998-ban alakult a csoport. A falu nótáskedvű asszonyaiból és a bögellői asszonyból. Sok sikeres fellépés áll mögöttük, aranypáva díjat érdemeltek már ki. A csoport vezetője Csiba Gizella, művészeti vezetője Szabó Jolán. Előadásukban vajdasági és csallóközi népdalokat énekelnek. Szeretném még tájékoztatni önöket a délutáni programunkról. 15 órakor kezdjük kartali gyerek páros tánccal, szólóénekkel, majd a Fixtim zenekar kíséri a kartali asszonykórust. Ezután az Ikladi Blaublumen és az Isaszegi Csata tánccsoport mutatkozik be. Majd színpadi bemutatónk után a Művelődési Házba várjuk önöket szeretettel egy kis baráti beszélgetésre és egy kis táncra. Volt én nékem szép szeretőm, de már nincs, mert elvitte a szegedi nagy árvíz. 9 napja már mióta halászok, nagy az árvíz, könnyeimtől nem látok. Kihaláztam a szeretőm kendőjét, rozmaringgal kivaradtam a szélét. Közepibe búvánatot rakadtam, én Istenem, jaj, de árván maradtam. Tiszából a Dunába folyik a víz. Mi az oka, kis angyalom, hogy te sírsz? Hogy ne sírnék, keseregnék, bánkodnék. Most kezdtelek meg szeretni már elmész. Azt se tudtam, hogy mi az a szerelem. Csak mióta ezt a legén szeretem, két orcáján lánggal íg a szerelem. Nyugodalmas jó éjszakát, kedvesem. Cseh!
eső nem akar elállni, ez a barna legényi, ha-ha, vélem akar hálni valaha, ha-ha. Addig barna legény nem hálhatsz én vélem, míg a jegyző bírói, ha-ha, össze nem eskedtet véled valaha. Csak azért szeretek falu végén lakni, oda jár a rózsámi, ha-ha, a lovát itatni valaha, ha-ha. Nem lovát itatja, magát fitok tartja, két piros orcáját, ha-ha, vélem csókoltatja valaha, ha-ha. Fekete fölhőből esik az eső. Ne hízelegj, nem vagy igaz szerető. Ne hízelegj, lelátszik a színedről, meg arról a világos kék szemedről. Végig mentem az entai nagy utcán, benéztem egy özvegyasszony ablakán. Van egy fia, azt néztem ki belőle, hogy engem a halál választ meg tőle. Szomszéd legénykét meg engem, elmenjek el kendet, kér nem hely, tedd rá, most tedd rá, máma tedd rá, hónap után nem érünk rá, hely, tedd rá, most tedd rá. Ha elmegyek, nem jó járok, részeges legénnyel állok, hely, tedd rá, most tedd rá, máma tedd rá, hónap után nem érünk rá, hely, tedd rá, most tedd rá. Résztepsi besül a máli, majd mennyasszon leszek Mári, hely, tedd rá, most tedd rá. Máma, tedd rá, hónap után nem érünk rá, hely, tedd rá, most tedd rá. Ma mennyasszon, hónap asszon, hónap után komám asszon, hely, tedd rá, most tedd rá. Máma, tedd rá, hónap után nem érünk rá, hely, tedd rá, most tedd rá. Reggel van már dékez lenni, jó lesz vendég hazamenni, hely, tedd rá, most tedd rá. Máma, tedd rá, hónap után nem érünk rá, hely, tedd rá, most tedd rá. Esztendőre vagy kettőre, jövünk a körös szülőre, hely, tedd rá, most tedd rá. Máma, tedd rá, hónap után nem érünk rá, hely, tedd rá, most tedd rá. Máma, tedd rá, hónap után nem érünk rá, hely, tedd rá, most tedd rá. Hey, Dunáról fúj a szél, feküdj mellé, majd nem él. Dunáról fúj a szél, nem fekszem én kend mellé, nem leszek én a kendé. Dunáról fúj a szél, sárga tyúknak a bőrgye, adja csókot te bőzse. Dunáról fúj a szél, sárga tyúknak a nyaka, adja csókot te kata. Dunáról fúj a szél. Öreg vagyok, ügyögök, a fenének se köllök. Dunáról fúj a szél, ha egy kicsit kapok én, rögtön oda vagyok én. Dunáról fúj a szél. Téli gólya, nyári gólya, huncut a pap szolgálója. Addig csipkette a papot, míg a paptól csókot kapott. Zsuzsi néni a pincébe, baros kancsó a kezébe, mondtam néki, ne így aki, de azt mondta, nem árt néki. Mondtam néki, ne így aki, de azt mondta, nem árt néki. Zsuzsi néni a palláson ül egy kosár zárt tojáson, alig várja kikelését, basszom a vén teremtését. Alig várja kikelését, basszom a vén teremtését. Zsuzsi néni a szívásba, szárka ment a valagába, mondtam néki, hadd húzzam ki, de azt mondta, nem fáj néki. Mondtam néki, hadd húzzam ki, de azt mondta, nem fáj néki. Kedves Margó, én is szeretnélek egy picikét
fölhívni hozzánk. Épp a mai nap nézegettük az erekjéinket, és akkor állapítottuk meg, hogy 10 éve barátkozunk, 10 éve nem is barátság, szinte testvérek vagyunk egymásnak, ha nem is hallunk egymásról, de akkor is lelkiekben nagyon sokat emlegetünk benneteket. Meg szeretnénk köszönni ezt a 10 évet, ezt a jó hangulatot, és reméljük, hogy továbbra is így együtt fogunk tudni dolgozni. Fogadjátok szeretettel! Valóban, ahogy Gizike mondta, hogy testvérek vagyunk. Olyan szívesen készülünk, amikor meghívást kapunk. És annyira várjuk már minden évben, szeptember elejét, amikor az asszonykórus születésének évfordulója van, hogy meghívhassuk a testvéreinket. Nem csak ilyenkor találkozunk, van, amikor egymást felhívjuk telefonon, és jó érzés az, hogy a határon túl is élnek olyan magyarok, akik ezt a szép népművészetet, a népzenét ápolják, és nagy szeretettel művelik. Én kívánok nekik az elkövetkezendő időbe egészséget, kitartást, és szeressék a népdalt, és még nagyon sokáig, igaz, hogy én már öreg vagyok, de bízunk benne, hogy még 1-2 évig találkozunk, de hogyha nem leszek az asszonykórus élén, bízom benne, akkor is a testvéreinkkel találkozunk. És megköszönöm, hogy ilyen messziről eljöttetek. És jó egészséget kívánok! Köszönjük a meghívást! Ismét egy olyan csoportot köszönhetünk, akik először szerepelnek Kartalon. A Súgovica népdalkör Szeremléről utazott ide, hogy megtiszteljék rendezvényünket. Szeremle Bajától délre fekszik, a Szeremlei Dunának, vagyis a Súgovicának is nevezett Hold Dunaág mellett. Az együttes jelenlegi formájában 2000-ben alakult a nyugdíjas klub tagjaiból. A népdal szeretete hamar összekovácsolta a mintegy 20 főből álló csoportot. Országos minősítésen már 2001-ben részt vettek Tiszakécskén, ahol ezüst minősítéssel jutalmazták munkájukat. Pörbölyön, Hódmezővásárhajön szintén ezüst minősítést nyertek, majd 2005-ben Vaslajos emlékversenyen aranyoklevelet kaptak. Szerepeltek már a Vajdaságban 2 alkalommal az illésnapi rendezvényeken, a Kecskeméti Híros Hét Fesztiválon és az Egerben megrendezett Palócgálán, ahol 2010-ben külön díjat érdemeltek ki. Most vegyes népdalcsokrot adnak elő. Vezetőjük Pápics Istvánné, szakmai irányító Zsellérné Kecskés Ilona. Felkészülnek a Csallóközkürtiek. Szeremlei dobogó hidalat, a rokolyám ott maradt, ott maradt. Felöltözött még egy cső tiszta fehérbe, leányozok örök életömbe. Szeremlei dobogó híd alatt, lányok sütik a halat, a halat. Fehér tányérba rakják, berakják, a legénynek úgy adják, úgy adják. Szeremlei halastó, halastó, beleestem kocsis túl, lovas túl. Ha valaki kivönne belőle, annak lennék igaz szeretője. Még azt mondják, széköm sincs én nékem, hát kinek van külön, mint én nékem. Széköm, nékem a Súgovica partja, ott ülök le, ahol kedvem tartja. De szeretnék combó hallá válni, a Súgovicán föl alá úszkálni. Beleúsznék a babám hálójába, csókot kérnék tőle utoljára. Szeremlei utca, ligetös, ligetös, arra jár a rózsám, igenyöst, igenyöst.
Igenyös vagy rózsám, mint a nád, de kedvemre nevelt föl az édesanyád. Ha elkerülsz rózsám, elkerüllek én is, ha az én szívem fáj, fájjon a tied is. Addig kerülgetjük, kis angyalom egymást, meg ha sad a szívünk, bánatába meglásd. Míg azt mondják, a faluban nincs átézik út, pedig oda már ványkőből visszagyalog út. Ríz a csapja, ezüst a karja, rajta vödör szerelem vize. Kinek nincsen szeretője, igyon belőle. Ideje van a kutyának este ugatni, ideje van, édes lányom, férhez kell menni. Férhez mennék, édes anyám, édes, kedves, drága jó anyám. Öreg vagyok, nem köllök a kutyának sem már. Onnan alól, sejde onnan alól, dörög az ég, villámlik. Szaladj, kislány, szeremlei kislány, sejem kendőt megázik. Majd szaladok, ha akarok, ha megázni nem akarok. Kis szeremle, sáros utcájába szeretőre találok. Majd szaladok, ha akarok, ha megázni nem akarok. Kis szeremle, sáros utcájába szeretőre találok. Sej, édesanyám, most vagyok szép időbe. Most vagyok a 16. évbe. 16 év, jaj, de nagyon szép idő. Sej, édesanyám, elhagyott a szeretőm. Sej, bárdogozzák a kalocsai templomot. 9 kislány hordja rá a bádogot, 9 kislány, 9 barna legénnyel, sej mindenik a maga szeretőjével. Viszi a víz, viszi a kalocsai réten, benne viszi a sárga rigó fészket. Sárga rigó madár csak az fütyelészi, volt szeretőm elköl felejteni. Viszi a víz, viszi a kalocsai rétet, benne viszi a kedves szeretőmet. Oda megyek anyám, most kifogom belőle, mert már 3 évig voltam a szeretője. Oda megyek anyám, azt kifogom belőle, mert már 3 évig voltam a szeretője. Sej, ez a kerekék, ha beborul, kiderül, haragszik rám, a szeretőm kikerül. Kerülhetsz már, barna legény, örökre, sok szép szavait föl van nálam jegyőzve. Sej, ez a kerekék, ha beborul, kiderül. Házunk előtt van egy lóca, rá ne ülj, ha ráülsz is, jól vigyázz, hogy le ne es. Voltál szeretőm, de már nékem nem köl lesz. Kalocsai torony, jaj, de messze ellátszik. Tetejébe, babám, piros rózsa virágzik. Azt a piros rózsát kétfelé fújja a szél. Ha meguntál, babám, szabad, hogy már szeressél. Sej, sötét felhő borítja be az eget. Nem engedik rózsám, hogy téged szeresselek. Megengedik rózsám, vagy örökre eltiltják.
vagy pedig a sírom jó előre mögássák. Megengedik rózsám, vagy örökre eltiltják, vagy pedig a sírom jó előre mögássák. Este késő ragyognak a csillagok, véres legény a faluba csavarok. Ulyan szépen mondja egy barna lánynak, adj egy csókot, majd meghalok utánad. Este későn kinyitom az ablakot, megszámolom az égen a csillagot. Ahány csillag van sűrűbe az égen, annyi csóktól maradtam el a hétön. Ahány csillag van sűrűbe az égön, annyi csóktól maradtam el a hétön. Szeretném megköszönni a Sugovica Népdalkör nevébe ezt a nagyon kedves meghívást. Hát elárulom, hogy nagyon meglepődtünk, de aztán örültünk is neki, és eljöttünk erre tájra is, hogy megmutassuk a kisfalunknak a hírét, elhozzuk a népviseletét, és megmutassuk, hogy hogy élünk mink is. És fogadás szeretettel, ez olyan, hogy ahányszor ránézni, mindig szerembe fog eszedbe jutni. Köszönöm szépen! A meghívás azért történt, mert Egerbe egyszer találkoztunk, és nagyon szépek voltak, és szépen énekeltek. A másik pedig a szívem bizsergett, amikor megláttam őket, mert én Baján jártam középiskolába, és ott végeztem a tanítóképzőt, és a Sugovica egyik mellékága a Dunának, és a Sugovica együttes a régi szép emlékeket idézte fel. Kívánok munkátokhoz erőt, egészséget, kitartást, szeressétek a népdalt, és remélem nem utoljára találkoztunk. Szívesen fogadunk bármikor benneteket. A Csallóköz kürti asszonyok Szlovákiából érkeztek. A csoport 34 éve működik. A kóta minősítésein többször is aranypávadíjat értek el, és már nagy díjtulajdonosok is. Ezek az eredmények jól tükrözik munkájukat. Előadásukban Decskörnyéki és palócdalok szólalnak meg. Vezetőjük Szabó Jolán. Felkészül Kecskemét. Szivárványos az ég alja, nem jól van a fejem alja, tyuhalja. Gyere, rózsám, igazítsd meg, fáj a szívem, vigasztald meg, tyuhalja. Kipattant a búza szeme, nem tudom, rózsám, szeretsz-e, de tyuhalja. Mert a legény addig szeret, míg a szívére ölelhet, juhalja. Szereti a hal a hideg vizet, szeretnélek babám, de nem lehet. Nem engedik a csillagos egek, hogy én téged, babám, szeressellek. Barna legény, gyere, hihetsz szóra, nem egy szóra, hanem búcsú szóra. Búcsúzásom nem igen hosszú lesz, egyet szólok, nagyon szomorú lesz. Vad kölytep a fehéret virágzik, kis fejlovam alatt a cikázik. Cikáz lovag, cikáz utoljára, rajtad megyek idegen országba. Fáj a szívem, fáj a szívem, a karika gyűrűre, de még jobban a régi szeretőmre. Jobbra-balra forgatom a gyűrűm, nem találom a régi szeretőm.
jó magam is arra vagyok szokva, szeretem a más emberét sorra. Azt mondja a torma, hogy a lány egyforma, hazudik a torma, nem egyforma, mindig szebb a szőke, mint a barna. Hazudik a torma, nem egyforma, mindig szebb a szőke, mint a barna. Sejhaj, haj, letörött a gaj, sejhaj, haj, letörött az ág, fölmentem a fára az almáért, nem adnám az anyját a lányáért. Fölmentem a fára az almáért, nem adnám az anyját a lányáért. Azt mondja a torma, hogy a lány egyforma, hazudik a torma, nem egyforma, mindig szebb a szőke, mint a barna. Hazudik a torma, nem egyforma, mindig szebb a szőke, mint a barna. Kéki búja a búra hajtja a fejét, mert a harmat nem öntözi a tövét. Szállj le harmat, kéki búja tövére, most találtam egy igaz szeretőre. Tiszta búzát szed a galamb szájába, elbújdosom szép szeretőm bújába. Írok neki oly szomorú levelet, gyere haza, kis angyalom, ha lehet. Kis öcsényben híres kislány vagyok én, 13 rokolyával járok én. Reng is a föld, amerre én eljárok, legény legyen, akivel szóba állok. Híres decsi templom előtt három ágú diófa nőtt, három ága, hat levele, tudom mi a babám neve. Három ága, hat levele, tudom mi a babám neve. Húgat a kutyám a lesi, jön a szeretőm a decsi. A kutyám is azért lesi, mert a szeretőm is decsi. A kutyám is azért lesi, mert a szeretőm is decsi. Húgat a kutyám a rajna, jön a szeretőm a barna. A kutyám is azért rajna, mert a szeretőm is barna. A kutyám is azért rajna, mert a szeretőm is barna. Van szeretőm, de nem tetszik, most is az ágy alatt fekszik. Olyan, mint a szita féreg, majd kisöpröm, ha ráérek. Olyan, mint a szita féreg, majd kisöpröm, ha ráérek. Ürem, ürem, fehér ürem, csak egy legény az irigyem, az is azért haragszik rám, szeretni, de nem mér hozzá. Öreg utca végig sáros, arra minden legény járos, arra jár a legény java, kinek ott van az angyala. Megüzenem a fenének, egye meg az irigyemet, ne úgy egye, mint az almát, reszelje meg, mint a tormát. Legyetek szívesek, ha így helytártatok. Szép jó napot mindenkinek. Margó kedves, gyere ide gyorsan, mert akinek a lelkébe szép az ének, az hallja a mások énekét is szépnek. Hát nagyon-nagyon köszönjük, hogy meghívtál bennünket, és itt lehetünk. Igaz, hogy most igazán szokatlanul kis létszámmal, de nagy-nagy szeretettel hoztuk a többiek üdvözletét. Sok minden előfordul egy-egy községbe, egy-egy faluba.
egy-egy családba, hát most ennyien vagyunk, én is félig meddig beteg vagyok, és hidd el, sokkal rosszabbot lent ülni, mint fönt a színpadon énekelni. Hát még egyszer nagyon köszönöm, hogy Galgamentét megismertük, ezt nektek, kartaliaknak köszönjük, hogy mit tanultunk Kartaltól, tehát egy tartást, egy tisztaságot. Még mit tanultunk, lányok? Szolidságot, és mi pedig hoztuk a jó kedvet onné Csalló közből. A néha pikáns dolgot énekeltünk, ezt azért úgy nézzétek el. Ugye ők fiatalabbak, én már olyan vénecske vagyok, hát arról is énekeltünk egy kicsikét, de hát erről ennyit. Úgyhogy nagyon-nagyon köszönjük még egyszer, és igazán testvérként, és ha valami bajotok van, nagyon izgulunk értetek. Igazi férjek áldak ilyen asszonyok mellett, fogad szeretettel, és egy kis borókát, hogy jó erővel legyetek, kartaliak ti is. Az Univer Bazsa Rózsa asszonykórus Kecskemétről érkezett hozzánk. 2006-ban alakultak, felismerve, hogy soha nem késő elkezdeni a közös éneklést. A népdal szeretete és szorgalmuk rövid időn belül országos sírű csoporttá tette őket. Már 2006-ban aranyminősítést érdemeltek ki, majd a kóta aranyfokozatát kapták meg. 2008-ban nyerték el az első aranypáva díjat és a kiemelt nívó díjat. Összeállításukban Kecskemét környéki népdalok csendülnek fel dr. Kálmán Lajos gyűjtéséből, majd kalocsai népdalokat énekelnek Cserei József gyűjtéséből. Fogadják őket szeretettel. Felkészül ifjú Mónus Ferenc. Nem ide való születés vagyok én. Messze földről vándoroltam ide én. Így jár, aki messze földről vándorol. Nincs babája, ki vállára boruljon. Megátkozott engem az édes anyám, hogy ne lögyön se országom, se hazám. Csipkebokor lögyön az én szállásom, ott se lögyön sokáig. Csipkebokor legyen az én szállásom, ott se legyen sokáig maradásom. Kecskeméti szőlőkalja homokos, arra járnak a nagy ezüst gombos. Gombos dolmáját, meg se látja szegény ember leányát. Kecskemétön kis kalapot viselnek, a legények házasodni nem mernek, mostani mönyecske, szép az urat, de még szöbbet szeretne. Mert mind olyan a mostani mönyecske, szép az urat, de még szöbbet szeretne. Szombat este, mikor megy a legény el a lányhoz, azt mondja a lánynak, gyere el magába. Nem mehetök vele, sűrű eső esik le a földre, sáros lesz a ruhám, mögvel a jó anyám érte.
szombat este, mikor megy a legény el a lányhoz. Megkérdi az anyja, elböszöni a leányom. Elböszöni bocsé, az csak a jó Isten, aki tudja. Mert az árva szívem vágyik a régihöz vissza. Szombat este, mikor megy a legény el a lányhoz. Mondja ám a lánynak, hogy a szíved ne add másnak. Mert az árva szívem a tieddel van összekötve zárva. Ha odaadod másnak, szívem meghasad utánad. Mert az árva szívem a tieddel van összekötve zárva. Ha odaadod másnak, szívem meghasad utánad. Kecskeméti bíró lánya fekszik tornyos nyoszóján. Kilenc orvos vizitálja, ez se segít a baján. Édesanyám, ha meghalok, erre az egyre átkot hagyok. Kit szerettem a faluban, réges végön elhagyott. Kecskeméti csárda mellett lefagyott a fa levél. Ne menj arra, barnak, és lány a szerelem utolér. Fügefára rászállott egy bús gerince madár, babám intöget. Szakíjátok, ha tudjátok, száz felé a szívemet. Fügefára rászállott egy bús gerince madár, babám intöget. Szakíjátok, ha tudjátok, száz felé a szívemet. A gőzösnek hat ablaka, nyújtsd ki babám karod rajta. Nyújtsd ki babám mind a kettőt, úgy ölej mög, mint az előtt. Édes anyám, lánya vagyok, nem tudom, ki galambja vagyok. Annak a galambja vagyok, kinek csókja babám, nehéz lösszel válni. Sok
Végnapon szomorúra fordult. Mi az oka, hogy a babám megunt? Ugyan babám miért tudtál megunni, mikor én igazán tudtalak szeretni? Ugyan babám miért tudtál megunni, mikor én igazán tudtalak szeretni? Betöttem igolyát, várom kikelését, várom a szeretőm haza gyüvetelit. Kikelt az igolya, de nem az a teljes, de nem az a teljes. Hazagyütt a szeretőm, az aranyos kedves. Annyi az irigyöm, mint a fa levele. Aki rám haragszik, ögye mög a fene, ögye mög a fene, ögye kezét, lábát, ögye a derékát, ahová az irigyöm a derékára fölköti a szoknyát. Ögye meg a fene, ögye kezét, lábát, ögye a derékát, ahová az irigyöm a derekára fölköti a szoknyát. Kalócsába kettő a kis bíró, egyik dobos, a másik levélhordó, szép lányoknak hordja a levelet, akinek a szöme közé nevet. Kék a kökény, zöld a petrezselyem, tótágastál bennem a szerelem. Én Istenem, ugyan mit csináljak, szeressek én, vagy tótágastáljak. Én Istenem, ugyan mit csináljak, szeressek én, vagy tótágastáljak. Szeretettel üdvözlöm Méri Margit néprajzkutató asszonyt, és arról faggatom, hogy ő is hogyan érzi magát itt Kartalon a rendezvényen, és itt magán a vidéken. Köszönöm szépen, nagyon nagy örömmel fogadtam a meghívást. Én a kartali asszonykórust már nagyon régen ismerem, nem csak ott Felvidéken, amikor felléptek, hanem Egerbe a népzenei fesztiválokon. Én rendszeresen zsűrizek, és szinte felragyog a szemem, amikor meglátom őket a színpadon, mert meg kell mondani, hogy nagyon sok jó együttes van Magyarországon, de a kartaliak mindig a legjobbak. Én egyszer meg is kérdeztem őket, hogy tudnak együtt énekelni, együtt lélegezni, mintha egy énekelni, hogy mikor vesznek levegőt, és erre Margó asszony elmondta, hogy mert ő sokat fog zenetanár, és sokat foglalkozik velük. Tehát ahogy Gerzanics Magda kolléganőm is elmondta, hogy az a harmónia, ami a együttesből sugárzik, az utánozhatatlan, és az a gyönyörű előadásmód, ahogy ők hagyják lecsengeni az éneksorokat, hogy az ember valóban ott érzi magát az ősi kultúrában, és azok között az emberek között, akiket nem zenetanárok tanítottak, hanem egymástól sajátították el. Hát régebben is hívott engem Walter Menyhértné már, de valahogy nem jött össze ez a lehetőség, de most nagyon örülök, hogy itt lehetek, és nagyon-nagyon jól érzem magam, nagyon csodálom, hogy egy nem túl nagy faluban egy ilyen nagy rendezvényt meg tudtak szervezni. Hát gondolom, hogy volt egy sereg segítőtárs, de akkor is együtt volt egy nagy régió, vagy még szélesebb régió jó énekesei, és hát nagyon jó hangulatot teremtettek. Mint néprajzkutató, mikor fogalmazódott meg önben először, hogy erre a pályára szeretne lépni? Hát én egy nagyon polgárosult nagyközségben születtem Tardoskeden, ahol a népi hagyománynak már híre hamva se volt. Komáromba jártam gimnáziumba, és ott volt egy jó nevű táncegyüttes abban az időben, az 50-es évek elején, és annak szólistája is voltam. Most a tanárnőnk nem volt egy nagy tánc géniusz, nem is
volt nagy koreográfus, és a párommal együtt, meg még egy-két gyereket mindig kivitt bennünket a környező falvakba, megtanulni az idősektől a táncokat, az énekeket, és azt adtuk át, tanítottuk meg mi ott a többiekkel. És Martoson voltunk először, az egy nagyon jellegzetes faluja a Mátyusföldnek, Mátyusföld és Csallóköz határán. Engem ott döbbentett meg először is az a középkori tényleg hangulat. Ott aludtunk egy parasztházba, a maga a berendezés, a minden kézzel szövött fából faragott, szóval csodálatos volt. Maga a kultúrájuk is értékes, nagyon szép. Na most aztán jártunk még ott a Komárom környékén több faluban is, és aztán na, nem akartam én először néprajzkutató lenni, hanem magyar történelem szakos tanár, és az én magyar gimnáziumi magyar tanárom már akkor tanszékvezető volt a tanszéken, az mondja, hogy mit akarsz te? Hát menj te néprajzra, hát nem tanárokkal Dunát lehet rekeszteni, és így. Hát aztán az ő rábeszélésére jelentkeztem, fel is vettek, egyedüli magyar voltam a hallgatók között, és talán első magyar, a szlovákiai magyar, aki néprajzot végzett. Na, aztán nagyon sokat gyűjtöttem dr. Martin Györggyel, meg Pesovár Evnővel. Tudnék, ez a táncos ismeretanyag, ez úgy lerakódott bennem, és az egyetemen is néptáncokból írtam a szakdolgozatomat, úgyhogy velük nagyon sokat, meg a népzenekutatók, ha jöttek, a régebbiek, velük mentem a terepre, velük gyűjtöttem, és aztán az már úgy ment folyamatosan, úgyhogy az első munkám az néptáncból volt, de utána aztán nagyon sokat gyűjtöttem népszokásokat, szokásokhoz kapcsolódó dalokat, és azt hiszem a legterjedelmesebb anyag a népviselet, a szlovákiai magyarság népviseletemből két kötet jelent meg, és az első olyan összegző munka, ami az egész régiónak a viseletanyagát felöleli és bemutatja. Mint néprajzkutató, mi a tapasztalat, illetve a benyomás arról, hogy a mai fiatalokat hogyan lehet megszólítani a népzenével? Ön mit lát ebből? Hát nagyon nehéz ezt megmondani, mert a mai fiataloknak egy része ugyan kezdi kedvelni, és ugye főleg itt Magyarországon járnak táncházakba, tanulják a népzenét, a néptáncot, de a nagy része talán ennek a túl technizált világnak is köszönhető, hogy inkább elücsörög a számítógép előtt, de nem nagyon hangzik fel népdal. Hát én Pozsonyban élek, és most már az unokáim olyan gimnazista, alapiskolás még az egyik, azokon látom, hogy az egyikben van hajlam, és mindig mondja ő, hogy ez nekem lesz az utódom. De a másik azt nem érdekli, az valahogy matematika szakosak a lányaim is, matematika, meg informatika, meg minden más, de vittem mindig a terepre. Ha mentem gyűjteni, egyet vittem magammal, mert édesanyám kettőt nem vállalt, a férjével nem mertem rábízni, és mindig, minden akart lenni, csak néprajzkutató nem. Mindig azt mondta, hogy ő nem fogja elhagyni a gyerekeit, mint én elhagytam őket otthon, amíg gyűjtöttem, és aztán hát hál' Istennek más adottságok volt, úgyhogy az én családomban nincs, aki folytassa, de hál' Istennek a szlovákiai magyarságban között van már jó pár néprajzos, és azért azt hiszem, hogy folytatják is azt, amit mi annak idején megkezdtünk, nagyon nehéz körülmények között, mert se múzeumok, se tudnélik a szlovákiai magyarság az értelmiséget kitelepítették ott a háború után, jóformán nem maradt magyar pedagógus, és nem volt, aki ezt a munkát végezze, aki a fiatalság érdeklődését, bár akkor még nagyon sok olyan adatközlő élt, olyan közösség volt, ahol még élt a hagyomány, és nagyon sok szép értékes anyagot lehetett volna még akkor rögzíteni, megismerni. Hát se technika nem volt hozzá, se anyagi lehetőség, se más. Bízunk benne, hogy ez a gyönyörű, szép népzenei találkozó ugyanígy fog folytatódni a továbbiakban is. Milyen érzésekkel távozik innen? Nagyon boldog vagyok, hogy itt lehettem. Azt hiszem, hogy nagyon nagy élmény nyújtott nem csak nekem, hanem mindenkinek ez a Tarka, ugye voltak az ország más vidékéről is, nem csak Galgamentéről. Most azért is, mert a Galgamentéről nagyon sok együttest hallottam, zsűriztem, értékeltem, hogy itt lehetek, és láttam ezt a közösséget is. Én azt hiszem, hogy nyugodtan mondhatom, hogy mindenki a legnagyobb megelégedéssel távozik, és örömmel, hogy itt lehetett. Én köszönöm még egyszer a rendezőknek ezt a meghívást. Köszönöm szépen a beszélgetést, és kívánok ehhez a gyönyörű pályához erőt, egészséget önnek.
Nagyon szépen köszönöm a lehetőséget én is. Ifjú Mónus Ferenc, a Kecskeméti Táncos Péter Egyesület művészeti vezetője, aki 97 óta szerepel szólistaként. Rövid időn belül egyéni stílusával kitűnve országosan is ismerté vált. Külföldön, Belgiumban, Törökországban is bemutathatta a magyar népdalkincs szépségét. A többszörös aranyminősítések után Vas Lajos nagydíj tulajdonosa lett 2006-ban, és kiérdemelte a kétszeres aranypáva díjat is. Műsorában felső-tiszavidéki pásztordalokat és szatmári táncokat ad elő.
Fogadásom tartja, vizet iszom, ha a babám adja. Azt is csak úgy kacsába tartja, mint a galamba párját, hogy így tartja. Róza Sándor szereti a táncot, Nagyváradon szörgeti a láncot, szörgeti a szatébíró láncát, a vármegye hat pontos lakatját. Matrix ügy előtt, van én nékem szép szeretőm kettő, van jó lovam, jó futó, jó lépő, szeretőm is sorba kifen I'm a bomb, love.